Hát ez meg honnan van? Magunk csináltuk Camillával. Ez biztos nem működik. De, működik, komolyan. Már egy csomó mindent kérdeztünk tőle. Gyere, megmutatom. Jól van. Mit kérdezzek? Nem tudom, amit akarsz. Oké. A húgommal azt kérdezzük, van-e itt szellem, aki kommunikálni szeretne velünk? Haza fog még jönni apa. Van itt szellem, aki válaszolni tud a kérdésemre?